Becsengettek az iskolákba, ami szinte együtt jár a forgalom növekedésével az intézmények körüli útszakaszokon. A szülők munkába, a gyerekek az iskolákba, óvodákba sietnek reggelente, ami nagy figyelmet követel mindenki részéről. Idén ismét folytatódik az iskolarendőr program, tudtuk meg Seres Andrástól, mint ahogy azt is, hogy ebbe ismét bekapcsolódtak a polgárőrök is a biztonságosabb közlekedés érdekében. Új tanév, ebben az időben, vagy ebben az évben is folytatja a rendőrség az iskolarendőr programnak a végrehajtását. Én azt gondolom, hogy most már a héten már találkozhatok a szülők, a gyerekek minden fontosabb, forgalmasabb gyalogos átkelőhelynél, akár a rendőrökkel, akár pedig az iskolarendőr program végrehajtásában közreműködő polgárőrséggel is. Ennek apropóján azért szeretném felhívni a szülőknek a figyelmét arra, hogy a gyermekekkel a közlekedésük során nyilvánvalóan, ahol rendőr irányítja a forgalmat, vagy rendőr segíti a gyalogosoknak az átkelését az úttesten, azért ne csak a rendőröket figyeljék, hanem figyeljék a körülöttük lévő forgalmat is, hogy minél biztonságosabban eljussanak a célállomásokhoz. Illetve felhívom a gyerekeknek is a figyelmét arra, hogy azért ne szertelenül, hanem vigyázva, odafigyelve közlekedjenek az úttesten, még ha a rendőr ott is van, vagy adott esetben a polgár ott is van a gyalogos átkelőhelyek környezetében. A rendőreink általában itt a rendőrség mellett a Dorogi Magyar utca keresztődésénél található gyalogos átkelőhelynél, illetve a belvárosi gyalogos átkelőhelyek valamelyikénél fognak feltűnni. Ezen kívül a polgárőrség tagjai segítik a munkánkat a Magyar utcai tagintézmény előtt kialakított gyalogos átkelőhelyénél, a Polgár utca utcán kialakított gyalogos átkelőhelyénél, illetve a Hotel Mediánnál kialakított gyalogos átkelőhelyénél is. Az elmúlt napok tapasztalata nem annyira kedvező, ugyanis van, hogy a gyermekeket kísérő felnőttek, szülők nem mindig szabályosan, vagy éppen biztonságosan közlekednek akár az utakon, akár a gyalogos átkelőhelyeknél. Fontos az, hogy felhívjuk a szülőknek a figyelmét, vagy a szülők is felhívják a gyermekeik figyelmét, hogy hogyan közlekedjenek szabályosan. Most az első egy-két napban sajnos sok helyen, sok átkelőhelyen tapasztaltuk azt, hogy a szülők tanúsítanak helytelen közlekedési magatartást, amelyet a gyerekek későbbiekben, főleg, hogyha önállóan fognak majd közlekedni, saját magukévá tesznek, és ők is a helytelen közlekedési módozatot fogják majd választani a későbbiekben. Ezt próbálják meg elkerülni, csak és kizárólag a szabályos közlekedési módokat tanítsák meg a gyermekeiknek, hiszen így tudnak majd mindenkor biztonságban az iskolába érkezni, vagy akár haza is. A reggeli és délutáni dugók torlódások csökkenthetőek, ha gyalogosan vagy kerékpárral kísérik a szülők a gyermekeiket az iskolákba. Meg szeretném kérni a szülőket arra, hogy ha mód és lehetőség van rá, akkor az önállóan közlekedni, gyalogosan vagy kerékpárral közlekedni tudó gyermekeiket próbálják meg elengedni, bízzanak bennük, bízzanak a közlekedés többi részvevőiben, hiszen a reggeli órákban olyan mértékű, főleg a belvárosi útszakaszokban olyan mértékű forgalom növekedés van, amelyet az ott kialakított úthálózat gyakorlatilag nagyon nehezen tud megoldani. Nyilvánvalóan fizikailag a forgalom átteresztő képesség ezeknek az útkeresztődésnek, útszakaszoknak véges, és ezeket a végeket gyakorlatilag reggelente, főleg a reggeli órákban azért el is éri a forgalom. Ezért mindenki, aki csak tud, főleg ilyen jó időben, ilyen napos időben, azért próbálj meg elengedni a gyermekét önállóan, vagy elkísérni gyalogosan, vagy akár kerékpárral is, hogy csökkentsük a forgalmat. Amennyiben ez nem megoldható, akkor mindenféleképpen számítani kell arra, hogy forgalomnövekedés, forgalomtorlódások alakulnak ki az iskolák közvetlen környezetében, az odavezető útszakaszokon, a forgalmasabb útkereszteződéseknél, ott mindenféleképpen mindenki türelmesen várja ki a sorát, és úgy próbáljon meg a közlekedésben részt venni. Egész szeptemberben jelen lesznek a rendőrök az intézmények környékén, hogy segítsék a közlekedést, de a későbbiekben is igyekeznek részt venni a forgalom irányításában. Az iskola rendőri program alapján a rendőri és polgárőri folyamatos reggeli és délutáni rendőri jelenlét, meg polgárőri jelenlét is a szeptember hónapban végig tartani fog. Ezen kívül a rendőrkapitányság munkatársai az egész tanév során, amikor lehetőség adódik rá, akkor főleg a reggeli órákban azért megpróbálják segíteni a közlekedésben részvevőknek a könnyebb haladását.